Nagy tisztelettel köszöntöm a kedves nézőket, és úgy tűnik, hogy a balliberális oldal tőlünk merít ötleteket rendvédelmi programjához, ugyanis gyakorlatilag szó szerint emelnek át tételeket, mondatokat, programpontokat, és itt ül mellettem Vidó Attila, a Mi Hazánk Mozgalom rendvédelmi szakpolitikusa, országgyűlési képviselőjelöltje. Őt kérdezem, hogy pontosan melyek ezek a gondolatok, amelyeket a balliberális oldal, hát nagyon úgy tűnik, hogy még a látszatra sem adva, szó szerint átemelt a mi programunkból. Miről van szó, Attila? Jó napot kívánok, én is üdvözlök mindenkit. Hát érdekesen hallgattam a sajtótájékoztatóját ennek az összefogásnak a rendvédelemmel kapcsolatos elképzeléseikről. Hát is olyan érdekes dolgok köszöntek vissza ezen a sajtótájékoztatón, amit mi körülbelül 5 hónappal ezelőtt egy hasonló beszélgetésen megejtettünk. Hát a béremeléssel kapcsolatban például egy konkrétumot is említsek. Mi nagyon kiemeltük, hogy úgy szeretnénk például a béremelésre biztosítani az összeget, hogy lebontjuk a vízfejet. Na most ezt például ők konkrétan ugyanígy fogalmaztak ezen a sajtótájékoztatón, illetve azon a videón, amit ők is közzétettek. Illetve hát természetesen ők nem mondtak konkrétumokat, hanem csak béremelést emlegettek, illetve a szolgálati nyugdíjat is emlegették. Hát például arról, amit mondtak, de arról egy kicsit majd később beszélek én is a szolgálati nyugdíjról. Hát szóval én felmértem az állomány körébe, hát nem aratott osztatlan sikert. Úgyhogy amúgy örömmel látom és érzékelem, hogy figyelik a munkásságunkat, amit itt veled, illetve én a rendvédelmi kabinettel végzek. Bár nyilván a legfontosabb a saját programunknak a megvalósítása, de azért óhatatlanul felmerül a kérdés, hogy te mennyire tartod ezt hitelesnek tőlük? Én ezt annyira tartom hitelesnek, hogy az előző, tehát abban a 8 évben, amikor ennek a párt szövetségnek a tagjai közül kormányon voltak, akkor 4300 tűzoltónak kellett munkaügyi pert indítani a jogos követelése miatt, magyarul nem fizették ki a túlszolgálatért járó pért. Én ennyire tartom hitelesnek őket, ahogy szokták volt mondani, az a legszegényebb ember, aki még ígérni se tud. Ez bizony így van, viszont most akkor térjünk rá a Mi Hazánk Mozgalomnak a konkrét elképzeléseire, hogy a béremelést azt hogyan valósítaná meg a párt. Tehát erről néhány gondolatot mondj nekünk, kérlek. Illetve, hogy mennyi is lenne az a béremelés. Mennyi is lenne, így van. De ezt is már többször kinyilatkoztuk, és nem győzöm hangsúlyozni, mi amilyen nyilatkozatokat teszünk, a Mi Hazánk Mozgalom, ez egy alap tézisünk, hogy mi azt szeretnénk, amit az emberek szeretnének. Tehát amit én most itt el fogok mondani, azt azért több mint 20 évi szakszervezeti múlttal a hátam mögött mondom, illetve tavaly nyárig, amíg ezt a szép feladatot el nem vállaltam, aktív szakszervezeti vezető voltam, napi kapcsolatban voltam a kollégákkal, illetve most is abban vagyok. Tehát az a béremelés, amiről mi már itt egy néhány hónappal ezelőtt az elnök úrral is beszélgettünk egy sajtótájékoztatón, ahol ő is kinyilatkozta, illetve én is, hogy közel 100%-os bérfejlesztést tartanánk megfelelőnek első körön, azt most is tartjuk. És akkor én tudom, hogy az emberek, illetve a kollégák is konkrét dolgokat szeretnének hallani. Először is úgy képzeljük el ezt a bérfejlesztést, hogy differenciált legyen. Próbáljuk meg most már lassan összézárni azt a bizonyos bérrollót. Mert az elfogadhatatlan, hogy teszem fel egy tábornok, 1,5-2 millió forintot keres, miközben egy kezdő tűzoltó, rendőr vagy büntetés-végrehajtási dolgozó pedig a mostani emeléssel is bruttó 270 ezer forintot keres. Ez a mostani béremelés az azért egy apró észrevételem lenne. Még mielőtt valaki azt viszi, hogy ezt a béremelést is azért adták, mert annyira akartak adni, hát azért kellett adni, mert ha nem adják ezt a 10%-os valójában nem béremelés, hanem csak egy bérpótlékot, akkor nem érte volna el egy kezdőrendőr, tűzoltó, büntetésvégrehajtási dolgozónak, egy kezdőnek a szakmunkás minimálbért a kezdő bére. Mert így is csak egy picivel van felette. Tehát mi ezt a bérrollót, visszatérve az előző gondolathoz, szeretnénk zárni. Ami azt jelenteni, hogy a béremelésnél, és kimerem mondani bátran, lehet, hogy a tábornok urak nem fognak kapni egy fillért sem. Viszont a beavatkozói állomány,
Tehát az a rendőr, aki az utcán teljesít szolgálatot, az a büntetésvégrehajtási dolgozó, aki őrzi a csibészeket és foglalkozik velük, beleértve itt a nevelőtiszteket is, a nevelőket is, illetve hát a beavatkozást végző tűzoltókat, ők kapnának egy nagyobb béremelést. És ez úgy néz neki, hogy először is megemelnénk az illetmény alapot, ami már most már 9. éve, 2008 óta, ha jól emlékszek, de jól emlékszek, nem változott, 38.650 forint. Ezt minimum fel kéne emelni a honvédekére, mert az övékét hála jó Istennek megemelték, az már 44.500 forint. Tehát ezt megkapná mindenki. Ebből részesülnének azért, mivel hogy mindent ebből számolnak, ebből részesülnének a magasabb beosztású tisztúrak is, tehát ők is kapnának. Viszont van egy besorolási tábla, ahol a különböző beosztásokhoz van rendelve egy bizonyos szorzó szám, most ebben nem akarok nagyon belemenni, ezt alakítanánk mi át úgy, és akkor konkretizáljuk a dolgot. A mi elképzelésünk szerint egy kezdő rendvédelmi dolgozó minimum kellene, hogy keressen nettó 300.000 forintot. Tehát ez volna a mi elképzelésünk, illetve, hogy ez a bizonyos táblázat, ez úgy lenne elkészítve, hozzáteszem, már folyamatban az elkészítése a rendvédelmi kabinet többi szakemberével közösen, a rendőr, illetve a PV szakemberrel közösen elkezdtük elkészíteni, hogy mindenféle hangzatos életpályamodell helyett ez maga volna az életpályamodell. Tehát amikor felszerel egy rendőr, egy tűzoltó, egy büntetésvégrehajtási dolgozó, gyönyörű szépen meg tudja nézni, hogy a mondjuk 20 évre, ahogy ő neki hogy halad az előmenetele. És ki tudja számolni, hogy majd 20 év múlva mennyit fog keresni. Természetesen, ha lesznek ilyen világrengető dolgok, amik most épp folyamatban vannak, és ez nagyon nagy hatása lesz itt a különböző árakra, bár ne legyen igazam, akkor ezen természetesen még mindig az illetmény alap emelésével lehet módosítani. De az a lényeg, hogy hangzatos szavak, ilyen életpályamodell, meg ilyen hangzatos szavak helyett igenis lássa. És akkor egy olyan bér lesz neki folyamatosan biztosítva, amivel az állam úgymond el is ismeri a munkáját, illetve abból kényelmesen meg tud élni. És mit szólsz te, illetve a kollégák úgy szélesebb körben az úgynevezett hathavi fegyverpénzhez, amelyhez mindenképpen hozzá kell fűzni egy legalábbis olyan zárójeles megjegyzést, hogy volt neki egy olyan éle, hogy ezzel is akarták presszionálni a dolgozókat, a rendvédelmi kollégákat az oltás felvételére, bár most a közelmúlt egészen friss eseménye az, hogy eltöröltek nagyon sok járványügyinek nevezett korlátozást, de összességében mit gondolsz te a hathavi fegyverpénzről? Ez egyértelmű, ne kerteljünk, ez egy kampányfogás volt első körön. Második körön érezték, hogy nagyon nagy a baj, és lehet, hogy nem fogják a kollégák felvenni a kötelező vétett oltást, viszont a rendelet az úgy lett kiadva, hogy hát fel kell venni az oltást, és akkor fog járni ez a pénz. Igen. Na most itt azért nagy pénzekről van szó, ez azt jelenti, hogy hát 6 havi bruttóról, hogyha beszélünk, akkor ez egy mondjuk egy kezdő rendvédelmi dolgozónál, a beavatkozói állománynál, ez egy bruttó 1.600.000 forint. Tehát egy nagyon-nagyon jelentős összeg. Természetesen hát a kollégák osztottak, szoroztak, és úgy döntöttek nagyon sokan, hogy emiatt felveszik. Azért itt még volna egy apró kis megjegyzésem. Én valószínűleg nem így csináltam volna ezt sem, ezt a úgynevezett fegyverpénzt, ugyanezt nehezen tudom értelmezni, mert a tűzoltónak hál' Istennek még nincs fegyvere, meg remélem soha az életben nem is fog lenni a sugárcsövön kívül, hogy itt is azért kellett volna valahogy úgy megoldani, hogy egy olyan átlagot adni inkább. Tehát inkább kapjon a kis tűzoltó és a kezdő 2 milliót, mert most jelen pillanatban ott tart a dolog, hogy például egy tábornok az bruttó 9 millió forintot kapott, ellenben a 1,5 millióval. Tehát erről nekem ez a véleményem, hogy ennek egy, hát ezzel akarták itt tartani a kollégákat, mert érezték, hogy nagyon sokan leszereltek volna. A kérdés az adott, hogy ez az ötlet, nevezzük annak, ez be fog-e jönni. Igen, a kérdés az lett volna, de meg is válaszoltad, hogy meddig érezteti ez a hatását, tehát hogy közép vagy hosszú távon elég-e ez valamire. De térjünk rá egy másik nagyon fontos témakörre, amely azt hiszem, hogy minden rendvédelmi dolgozó minden napjait és gondolkodásmódját is meghatározza.
Ez pedig az, hogy ugye, ha jól emlékszem, 2012-ben a Fidesz kormány vette el a szolgálati nyugdíj lehetőségét. A Mi Hazánk mozgalomnak mi az álláspontja erről, bár nyilván ezeket korábban már kifejtettük, hogy visszaállítaná, de részleteiben ez is hogy néz neki? Igen, hát erről is beszéltünk már, úgy általánosságukban. Most azért egy kicsikét jobban kibontanám ezt az egész történetet. Tehát ez szinte egyedülálló itt Európában, de még a világban is, a fejlett országokról beszélünk, mert nem tudom, hogy Afrikában mi van, nem is annyira érdekel, hogy abszolút megszüntették ezt a lehetőséget. Tehát ezt mindenféleképp vissza kell állítani. Az alap az az, hogy mindenki az alapján mehessen el, ami alapján felszerelt. Mert itt azért, ha belegondolunk, ez egy utólagos, diszkriminatív rendelet lett, vagyis pontosabban törvény lett. Tehát valaki felszerelt mondjuk 2000-be, ő ott aláírt valamit, ennyi lesz a fizetésed, ezek a juttatások, ebben benne volt ez is, hogy el lehet menni szolgálati nyugdíjba. Ezt eltörölték, tehát ez negatívan hatott vissza rájuk. Tehát az alap az, hogy mindenki az alapján mehessen el, ami alapján felszerelt, illetve nagyon fontos megjegyeznem, hogy az egyértelmű, hogy akiket átminősítettek szolgálati nyugdíjasból szolgálati járandóságossá, azok is visszakapnák a szolgálati nyugdíjukat. Ez azt jelenti, az a járandóság, hogy 15%-ot levonnak belőle folyamatosan, és ez nem adó, tehát ezt nem lehet visszaigényelni sem. Tehát a szolgálati nyugdíjasok visszakapják kapnák a szolgálati nyugdíjas státuszukat, a kollégák pedig, ami alapján felszereltek, azok alapján mehetnének el. Természetesen, aki 2012 után szerelt fel, az nem, mert az akkor neki rosszabb lenne, mert mi azt szeretnénk mostantól bevezetni, amikor erre megkapjuk a felhatalmazást, hogy 25 év tényleges szolgálati jogviszony, illetve betöltött 50. életév, és akkor el lehet menni szolgálati, és nem 30%-ba, mert azt hiszem, ez az ellenzéki összefogásnak a szakember ennyit említett, hogy 30%-ot akkor már adunk, nem. El lehet menni rendes nyugdíjba, tehát szolgálati nyugdíjba, illetve azért én hagynék benne egy kis úgymond pluszt, hogy aki még nagyon akar, az külön engedély alapján maradhasson még 5 évig. Tehát ez volna az alap. Tudom, hogy lesz olyan kolléga, akinek ez se fog tetszeni. De értse meg mindenki, hogy ez a kollégákra, tehát a kollégákra is figyelemmel kell lenni, az emberi teljesítő képesség határaira. A minap egy posztnál kaptam egy olyat, hogy én 51 évig voltam piktor. Írtam az úriembernek, hogy nagyon tisztelem és jó egészséget kívánok neki, és ő se vehetett el szolgálati nyugdíjba. Csak mondom, arról ne felejkezzem meg, hogy ön mondjuk 65 évesen, hogy dupla annyi idő alatt messzelt ki egy szobát, azon nem múlik semmi. Viszont egy tűzoltótól ugyanúgy elvárják, és igenis el is kell várni tőle, hogy amíg ő tűzoltó, ő 100%-ot tudjon teljesen. Nem lehet azt mondani, hogy hát most kétszer annyi alatt megyek fel a 10-re, mert elfáradtam az 5-en. Tehát ez nagyon-nagyon fontos dolog, és még egy nagyon fontos eleme van ennek a történetnek. Tűpontosan meg kell határozni azokat a beosztásokat, akinek járni fog a szolgálati nyugdíj. Mert én tudom, hogy a társadalomat nagyon sokszor irritálta ez a dolog. Belátom engem is. Mert teszem fel ezeknél a szervezeteknél dolgozó szóvivők. Hát ők nekik nem fog járni, ha rajtunk múlik a szolgálati nyugdíj. Mert szerintem szóvivősködni igenis lehet 65 éves korig. Igenis, országos rendőrfőkapitány, büntetésvégrehajtási főkapitány, parancsnok, illetve OKF főigazgató. Ülhet nyugodtan 65-67 éves koráig az íróasztal mögött, viszont azok az emberek, akiknek szükségük van a fizikumukra, egészségükre, és végig ugyanazt kell teljesítsék, na, nekik fog járni a szolgálati nyugdíj. Tehát ez változik a régihez képest, hogy igenis pontosan, tűpontosan meg kell határozni a beosztásokat, akinek a szolgálati nyugdíj jár. Úgyhogy nagyjából dióhébe ennyi. Még egy gondolat azért, ami viszont egy hosszabb távon lehetne megvalósítani, és szerintem érdemes volna abba az irányba elindulni. Példaként említem a szlovák kollégáknál, ahogy ez van. Náluk már 10 év szolgálati viszony után ugyan pici pénzre, de egy bizonyos életjáradékra jogosultá válik, és akkor ez megy egészen
úgy van kitalálva, hogy 50 éves korban eléri a maximumot. Tehát idézőve finoman kényszerítik is a kollégát, hogyha menjél el, mert neked is jobb, illetve mindenkinek jobb. Hát annyi csavar van még itt a külföldön, például Lengyelországban, illetve mondom Szlovákia, Csehországban is, hogy egy bizonyos százalékát, egy bizonyos pár embert azt visszafoglalkoztatnak, mint oktató, illetve rendőröknél van olyan, hogy azok látják el például kint az iskola rendőr feladatot, mert azt el lehet látni még olyan idős korban is. Tehát röviden, tömören ennyi a béremeléssel kapcsolatban a mi javaslatunk, illetve a szolgálati nyugdíjjal kapcsolatban. Hamarosan itt az április 3-ai országgyűlési választások ideje. Te is képviselőjelöltje vagy a Mi Hazánk mozgalomnak. Te milyen eredményre számítasz a Mi Hazánk mozgalomtól, illetve egy rövid, tömör üzenetet kérnék, amit tolmácsolsz a választópolgárok felé, hogy mire számíthat, aki április 3-án a Mi Hazánk mozgalom neve mellé húzza be az X-et? Hát most jó megfogtál, János, mert én 92 óta még nem is lottózok. Nem szeretek. Ugye én azt mondanám, hogy én egy nagyon szép eredményt várok, és erre gondoljon bele mindenki olyan százalékot, amit akar. Az alap az az, hogy szerintem, és ebbe hiszek, biztos ott leszünk az újonnan felálló Magyarország gyűlésbe, minél több létszámmal, és meg tudunk minél több dolgot valósítani a Viradat programból. A tisztelt választópolgároknak meg azt tudom üzenni, bízzanak bennünk. Bennünk nem fognak csalódni. Nem fognak úgy csalódni, mint azokban a pártokban, akik már az elmúlt 30 év alatt úgymond bizonyítottak, és mindenki értse ezt a bizonyítottakat úgy, ahogy gondolom. És hát a szokásos, csak közösen megy, tehát közös erővel fel a győzelemre. Ez legyen a végszó, úgyhogy köszönjük szépen a nézőknek a figyelmét, és neked is, Attila, hogy elmondtad a Mi Hazánk mozgalom rendvédelmi program pontjainak egy röviden kivonatolt változatát, mert hát órákat tudnál beszélni erről. Reméljük, erre lesz lehetőséged akár a parlamentben is. Köszönjük szépen még egyszer. Köszönjük.